Sziasztok! Az első lépés a gyümölcsös kialakításának a megtervezése. A bemutatkozó videómban nagyjából felsoroltam, hogy milyen gyümölcsöket telepítek. Lesz itt 32 gyümölcsfa, összesen 6 vagy 7 féle. Lesz rengeteg szeder és málna, ribizli, áfonya, egres, és ha jól emlékszem, akkor ennyi. Mivel a terület viszonylag elég keskeny, 15 méter az átmérője, nagyon jól meg kellett tervezni, hogy minél több gyümölcsös elférjen. A terület első felét a gyümölcsösnek két felé osztottam. Két szélére kerülnek a bokrok és fák, szimmetrikusan. Ezen a felén 75 méter hosszan málna lesz, a málnától 2 méterre lesznek a gyümölcsfák, 16 darab ezen a felén. A gyümölcsfák között ültetési távolság 4 métert hagytam, tehát az szerintem bőven elegendő, főleg úgy, hogy én 4 méternél magasabb fákat nem fogok hagyni, mert utána nehéz vele valószínűleg nekem foglalkozni. És a gyümölcsfáktól 2 méterre ott hátul lesz 25, a másik felén 25, tehát összesen 50 darab áfonyabokor, és akkor az áfonyától ide előre ribizli, fekete ribizli és egres. Ugyanez van a terület másik felén is, annyi különbséggel, hogy ott a szélében 75 méter hosszan szeder lesz, többfajta szeder lesz, nem málna. Mit kell még tudni az egészről? A málnáról azt tudni kell, hogy a töveket 50 centire ültetem egymástól, és jövőre majd az lesz a terv, hogy minden folyóméteren meghagyok 8, maximum 10, de inkább 8 nagyon egészséges, a legegészségesebb 8 tövet. A másik felén, ahol a szeder lesz, ott 2 méterenként fogom a szedret ültetni. Minden 2 méterben meghagyom a legerősebb 3 hajtást. A szeder az másodéves hajtásokon terem majd, és a szedernek a támrendszere az úgy lesz kialakítva, hogy 3 vastag drót, tehát 3 vastag húzal. Mivel 3 tő van, az első tőt felvezetem az első húzalig, ott elmetszem, a termő része az ki fog nyúlni a dróton, a második hajtást a második dróton metszem el, azon fog kihajtani, és a harmadik bokrot a harmadik, pontosan 180 cm magasan fogom elvágni, és csak ott hagyom meg az elágazó részét. És akkor így a 2 méterre arrább levő szeder, és így tovább. Szederből egy fajtát rendeltem, a Thorn Free, tehát az egy ilyen, az tövismentest jelent, annak hatalmas ilyen, nem is tudom most pontosan megmondani, de hatalmas gyümölcsei vannak, és nagyon-nagyon szeretem, hogyha öntözve van az érési időszakban, akkor nagyon édes. Nagyon édes és pici savanykás, nekem a kedvenc gyümölcsöm a szeder. Ha már a támrendszer, akkor beszélek egy picit a málna támrendszeréről is. A málnának nem 3 húzalt fogok vezetni, hanem a málnának a támrendszer oszlopokon fel lesz hegesztve T alakban ilyen 50 cm-es rudak. És az 50 cm-es rúdon fog futni alól, körülbelül egy ilyen 80 cm magasan, és körülbelül egy ilyen 120-140 cm magasan húzol. És akkor ez fog képezni egy ilyen 50 cm széles ösvényt. És minden málnabokrot csak a közé behajtok, az is meg lehet, hogy kikötözöm őket egy picit, hogy legyenek szépen minél pontosabban elterítve, hogy legyen minél jobb a szellőzés köztük. Málnából 2 nagy fajtát választottam. Az egyik ugyanúgy, mint a szeder, a másodéves hajtásokon terem, és a másik az egy őszi málna, azt termés után, miután leszettük a termést, le kell kaszálni, tehát tőből ki kell vágni mindent, az következő évben új hajtásokat tereszt, és azok a hajtások egész évben megnőnek, és majd ősszel azon lesz a termés. A másik fajta málnából, abból ugyanúgy ki kell alakítani szépen a legegészségesebb
egyéves vesszőket meg kell hagyni, egyéves hajtásokat meg kell hagyni, és azok fognak ugye következő évben teremni. Na most én mindkettőből vettem, összesen 150 hajtást rendeltem, 75-öt, 75-öt, és ezen belül a folytontermőből meg az egyszertermőből is két fajtát. Tehát ez volt a két szélén levő bokorsor. Ezeket a kerítéstől körülbelül úgy durván 80 cm-re fogom ültetni, hogy tudjak eljárni. Tehát legyen egy ösvény a kerítés és a támrendszer között, hogy tudjak ott eljárni. A 80 cm-re levő málnasortól és szedersortól a terület közepe fele, összesen a kerítéstől 3 méterre ástam ki a gyümölcsfáknak az ültetőgödröt. Most én a gyümölcsfáknak 60x60x60-as centiméteres ültetőgödröket ástam, olvastam a régi információk alapján egyszer egy méteres, tehát egy köbméter földet kellene kiásni. Az új tanulmányok alapján így egy ilyen cserép konténerhatást érünk el a gyümölcsöktől, tehát megszokja azt a jó, valószínűleg, mivel mindenki ugye javítja egy picit a talajt az ültetőgödörben, megszokja a jót, és utána nem hajlamosak arra a gyökerek, hogy kitörjenek az itteni földbe. Ezért én valahol a kettő között, nem is csak 30x30-as, mivel viszonylag itt egy picit agyagos, keményebb volt a föld, így választottam a 60x60-ot, szerintem tökéletes. A gyümölcsfáktól 2 méterre hagytam helyet a gyümölcsbokroknak. Most ezek a gyümölcsbokrok, ezek olyanok, hogy ezek a 4 méteres fák valószínűleg nem is fogják árnyékolni. A területnek a tájolása az körülbelül úgy van, hogy pont itt a hátamnál dél-nyugat. Nyáron, amikor a legmagasabban van a nap, akkor körülbelül ott van. Tehát a terület az dél-nyugati fekvésű, és akkor valószínűleg, hogyha majd nyáron fent lesz a nap délben, akkor ilyen hosszan fognak árnyékolni, tehát ezek a fák nem nagyon fogják ezeket a gyümölcsbokrokat leárnyékolni, főleg úgy, hogy csak 4 méter magasra fogom őket meghagyni. Az áfonyáknak a terület közepén hagytam helyet. Az áfonyáknak 25-25 ültetőgödröt ástam ki, konténeres telepítést választottam, mivel az áfonya csak a savanyú talajban él meg. Ezért úgy, hogy minél tovább megtartsa maga a tőzeg, amibe fogom ültetni ezt a pH értéket, az alacsony pH értéket, egy konténerbe fogom őket ültetni, ilyen építkezésre való 65 literes műanyag edényeket vettem, nagyon sok lyukat fúrtam az aljára, kiástam az ültetőgödröt, a gödör aljára jó 10 cm ilyen kavicsos homokot tettem, azért, hogy majd öntözéskor vagy nagy esőkor a víz az a talajba ugye olyan gyorsan nem tud beivódni, de viszont, hogyha van egy ilyen vastag homokréteg, akkor abba 1-2 így lefolyik, és akkor nem kezdődik meg a gyökérrothadás, amire az áfonya nagyon-nagyon érzékeny. Tehát az áfonyának a tőzeg az mindig nedves kell legyen, viszont nagyon-nagyon érzékeny a gyökérrothadásra. Tehát, amint mondtam, 25-25 áfonya. Az áfonyától előre meg mind a két sorban ástam 11 gödröt. 4 piros ribizli, 4 fekete ribizli és 3 egres. Ezen kívül hátul, majd mindjárt megmutatom, a terület végén ott még lesz több száz piros, fekete ribizli és egres, viszont ide előre is szerettem volna kóstolónak meg, hogy még jobban nézzen ki itt az első gyümölcsös hely, legyen nagyobb a diverzitás. Nagyjából így osztottam fel magát a területet. Ezt meg is mutathatom, tehát itt van az említett málnasor, 75 méter hosszon, málnasortól 2 méterre a gyümölcsfasor, és a gyümölcsfasortól 2 méterre itt lesz a gyümölcsbokorsor. Szimmetrikusan tovább, gyümölcsbokorsor, gyümölcsfasor, és akkor itt ezen a felén lesz a szedersor. A gyümölcsfáknak, mint említettem, 60x60x60-as ültetőgödröt ástam. Ezt kiástam már pár hete őket, hogy abszolút minden gyökér, amit elvágtam, az száradjon ki. Én az ültetőgödör aljára már ilyen
félig érett, szinte érett marhatrágyát tettem. Erre úgyis még fog jönni egy jó réteg föld, és csak utána következik a gyümölcsfának a gyökere, tehát nem fog érintkezni nem fog közvetlen kapcsolata lenni ezzel a félig érett marhatrágyával, hogy megégesse, viszont majd fel tudja szívni a szükséges tápanyagokat. A gyümölcsbokroknak még kisebb, ez ha jól tudom, ha jól látom, ez körülbelül 30-35 centi, 40 centi mély, ugyanúgy ezeknek is tettem, itt is jön majd rá egy réteg föld, és utána majd következik a gyümölcsbokroknak az ültetése. Most a fáknak is, és a gyümölcsbokroknak is én szögletes ültetőgödröt ástam. Olvastam több helyen, hogyha kerek ültetőgödröket ásunk, azzal így a gyökér közvetlen nem fog neki ütődni, nem fog neki menni, hogy kitörjön az ültetőgödörből a földbe, és van rá arra is esély, most nem biztos, de arra is van esély, hogy körbe-körbe megy, és lassan a gyökérzet megfojtja önmagát. Tehát itt lesznek az áfonyák. Most, mint említettem, az áfonyáknak ilyen építkezésre való 65 literes ültető edényeket vásároltam, az alját kifúrtam, mindegyiknek kiástam az ültetőgödröt, az ültetőgödör aljára jött egy ilyen 10 cm kavicsos homok keverék, ez azért, hogy túl sok esőt kap egyszerre, akkor tudjon az lefolyni, mert ugye a kavics abban nagyon könnyen átmegy a víz, nem dugasztja el ezeket a lyukakat, hogyha a saját földjére tettem volna rá. Ez a föld, főleg, hogy kicsit agyagosabb is az átlagosnál, szerintem nagyon könnyen eldugasztotta volna ezeket a lyukakat, és akkor az ültető edénynek az alján létrejött volna egy gyökér rothadás, amire, mint említettem, az áfonya nagyon-nagyon érzékeny. Jó, és az áfonyánkról még annyit, hogy vásároltam neki savanyú 4 és 5 pH közötti tőzeget, konkrétan áfonyáknak valót. Ebből vettem, ha jól emlékszem, 4-5 ezer litert, abból körülbelül teszek úgy eddig, tehát egy felső 7-8 centig fogom beültetni az áfonyát, és majd a tetejére egy ilyen 7-8 centit, kell még vegyek ilyen fenyőkérget, azzal fogom mulcsolni. Az azért jó, mert az megőrzi, továbbra is biztosítja az alacsony pH-t a tőzegnek. Tehát a tőzegből az évek során amúgy is csökkenne a pH értéke, viszont ez pótolja. Jó, itt még mellette persze be fogom tönni ugyanilyen szinte a tetejéig ilyen kavicsréteggel, és akkor a tetején egy ilyen 15-20 centit, akkor ebből a földből még így beteszek, tehát ez nem fog sem mozogni, se kijárni. Itt télen nem fog elfogyni, az biztos az áfonyának a gyökere, mivel be van süllyesztve a földbe, és ott nem lesz fagy. És itt lesznek a fák, itt azért nem akartam ültetni, mivel valószínűleg majd ide tervezek egy kis faházat, ahol amikor szeretnénk, itt tudunk aludni. Tehát itt még területen azt kell tudni, hogy egyelőre még nincs víz. Jövőre tervezek majd furatni egy kutat, de lehet az csak jövő után lesz, ezért én biztosítottam. Még van otthon, tehát összesen lesz 5 ilyen 1000 literes tartályom. Ebbe van vízszivattyúm, és itt nem messze van egy patak, onnan fogok utánfotóan hozni vizet, az teljesen ingyen van nekem, a vízszivattyú nagyon kevés üzemanyagot fogyaszt. Tényleg nagyon, egy olyan 500 méterre kell menjek csak az autóval, szóval 5-ször, ha fordulok, akkor fel is töltöttem, és ez én úgy számoltam, vagyis a ChatGPT úgy számolta, hogy 5000 liter víz ennyi növénynek, megadtam minden növényt, minden gyümölcs, faszámot, hány hajtás lesz, szeder, málna, stb. Úgy számolta, hogy még szárazság idején is elég lesz egy heti öntözésre.
Most, hogyha nagyon-nagyon nagy szárazság lesz, ami egy évben maximum 1-2-3 hétben fordul elő, akkor azt is meg tudom csinálni, hogy eljövök ide egy szerdai nap, hozok vizet, és akkor szerdán is lesz öntözés, és akkor hétvégén is fogok öntözni. Most ősszel az ültetés után vettem egy hosszú öntöző csövet, és azzal fogom majd öntözni őket, viszont tavasszal ide csepegtetős öntözést, gravitációs csepegtetős öntözést fogok telepíteni, csak egyszer legyen meg a bokroknak is a támrendszere. Mindegyiknek, tehát itt is 3 ilyen lesz, ott túl is 3 ilyen lesz. A szélső a szedret öntözi, a következő, a második a gyümölcsfákat öntözi, és a harmadik, ami még nincs itt, az fogja öntözni a gyümölcs bokrokat középen, ott túl szint úgy. Ide fogok tenni, ez körülbelül úgy 18 méter hosszan és 7 méter szélesen van ez fellazítva, felszántva. Ide fogok még sorban telepíteni, tele lesz még piros fekete ribizlivel és egressel. Jó, ez az üres hely, ott ahol vannak most ezek a vizes hordók, azután egyből, hogy minél közelebb legyen a gyümölcsöshöz, lesz egy szőlő rész. 5-6 soron biztosan lesz szőlő, körülbelül 10 méter hosszan. A szőlő után itt lesz hagyva az epernek hely, eperből is kb. Ugyanannyit tervezek, mint a szőlőből, és akkor itt hátul, itt fél magas ágyások lesznek. Most én fél magas ágyás alatt azt értem, hogy kartonpapírral a fűre, deszkából keret, és azt feltöltöm jó minőségű földdel vagy komposzttal, lássuk, hogy mit tudok majd jövőre szerezni, és abba fogok ültetni. Tehát egy picit magasabban lesz, tehát nem közvetlenül a földbe lesz ültetve. Ebben a másik sarokban meg itt lesz, ahol van ez a fa, ennentől ki fog jönni, lesz egy kis hely a tyúkok részére, valószínűleg tyúkot és futókacsákat fogok ide hozni, hogy tudjam őket ide kiengedni. Amikor nincsen termésérés, akkor a futókacsák nagyon-nagyon hasznosak, mivel a legjobb természetes csigaírtó. Ja, körülbelül ennyit a gyümölcsösnek a kialakításáról, a hely felosztásáról. A következő videóban valószínűleg arról fogok beszélni, hogy hogyan és miért ezeket a típusú növényeket választottam ki. Lesz valószínűleg bővebben szó arról, hogy melyik növénynek milyenek az igényei, mire kell vigyázni, pro és kontra dolgok. Körülbelül ennyi.